Karate klub Sejšin v mestskej športovej hale zorganizoval 7. memoriál Koty Žofie Kováč. Klub si týmto podujatím pripomína svoju bývalú pretekárku, ktorá v roku 2016 tragicky zahynula vo veku 16 rokov. Do mládežníckej súťaže sa zapojilo 240 pretekárov zo Slovenska, Maďarska a Chorvátska. Hostiteľský klub reprezentovalo 50 karatistov a podarilo sa mu nazbierať spolu 17 zlatých medailí. Z nich 7 prvenstiev patrí Dunajsko-stredskému oddielu klubu. Na priečku víťazov sa postavili Líza Bartološ, Bendagus Bíró, Boton Dlavu, Jasín Husajn, Alex Mejheš, Olivier Écsi a Tomáš Morovik. Tréneri tvrdo pracujú, aby sa pretekári dokázali čo najviac sústrediť na karate. Elég nehéz felvennünk a harcot ezekkel az elektromos kütyükkel, amit állandóan nyomnak, ami előtt állandóan ülnek, de én úgy gondolom, hogy egy nagyon fontos dolgot végez a mai világban minden az edző, aki gyerekekkel, ifjúsággal foglalkozik, hogy kiszakítani őket ebből a virtuális térből, és egy picit a realitás talajára rátenni őket. Nem nagyon tudok motiválni senkit. Motiválni mindenki magát tudja, hogyha vannak céljai, hogyha el akar érni valami eredményt, akkor van cél, van motiváció. Mi mindig megtesszük a magunk részéről, amit tudunk, aztán a többi az már nem rajtunk múlik.